Szerusztok! Kézenfogva gondozóház állapítva 1997-ben. Hol kinyitódik? Na végre. Na, gyorsan. Na remélem. Na most égnek a villanyok. Indulj már, Nelt. Nem fog. Megint benyomod jó erősen. Másikat. Jó, várjunk egy kicsit. Nem megyek fel így alól. Jó. Én se. Ott ki van szedve az a... Indulj már, kérlek szépen. Na jó van. Majd elindulunk. Hát igen. Most ez se jó. Na. Jaj! Indulj már, Nelt. Ez nem hiszem. Na, még egyszer. Kérlek szépen, indulj már el. Gyere már benne, Bogi, nem azért nem indul el. Na menjék, és te csináld meg. Sírba tesz. Hát igen. Csak a zárógombot nyomd meg. Menjél már, kérlek szépen. Indulj már, te! Jaj! Miért nyomok folyamatosan? Ha nem indulunk el, akkor Na. ki megy, már kilép, mama. Elindultunk. Na vége. Most én fogok előállni következőkor. Hello.